Sokak szerint az autógyártás csúcsa a 90-es évek Japánja volt. Én sem gondolom ezt másképp. A Total Car erőmérőnek mai autója ez a Honda S2000-es. Egy sportkocsit kívántak a japánok, a Honda csinálni ebben az időszakban. A 90-es évek formaterve, a 90-es évek technológiája található meg ebben az autóban. Az igazán kiemelkedő része az autónak persze a motorja, mert a korát meghazudtolóan 120 lóerő per liter teljesítményt tudott. Ez igen kimagasló, ezt nagyon sok évvel később tudták csak felülmúlni. Persze korábban is létezett a Honda VTEC, de ez az az autó, ami a 2000-es motorjából talán a legnagyobb szívó teljesítményt hozta ki. Ma már Premium Gapnek hívják azt a távolságot, ami a sárvédő éle és az ajtó között található. Akkoriban egy ilyen roadsterhez, mert igazából ez egy roadster, már egy ilyen méret tartozott. Az autó arányait érdemes még megnézni, tökéletesen látszik, hogy mire szánták ezt az autót. A motor az első tengely mögött, tehát orrközépmotorként található meg, van egy 6 fokozatú kéziváltója, és az ülés pozíció is nagyon közel van a hátsó tengelyhez. Persze én most nem szeretnék egy autó bemutatót tartani, a Total Caron is elég sok S2000-es tesztet lehet megtalálni, és végtelen számú, akár tuning, akár szériaautó bemutató található az interneten a Honda S2000-esről. Nem véletlen. Ez az autó ugyanis egyrészt 10 évig volt gyártásban, másrésztről pedig igen komoly műszaki teljesítmény van ebben az autóban. S2000-est akartam. Szerintem az vesz S2000-est, aki S2000-est akar venni. Tehát, hogy nem azért vettem, mert nyitható a teteje, nem azért vettem, mert ez egy roadster, azért vettem, mert voltak korábban már Hondáim, és szerettem volna egy S2000-est, szerettem volna egy olyat, ami mondjuk így beleforog a 9000-be. Tehát pont azokért, amiért ezt az autót megépítették, megtervezték. Akkor talán nem is tudnál kiemelni egy érvet, hogy a motor, hogy a roadsterség, hanem nagyjából minden, ami ehhez az autóhoz tartozik? Én azt gondolom, hogy igen. Tehát én jobban örültem volna, ha ez egy kupé lenne, és nem nyitható tetős lenne, hiszen akkor lehet, hogy 50-100 kilóval is könnyebb lenne, vagy talán még többen, nem tudom. De ezt így tervezték meg, más verzió nem volt belőle, és ezért ezt választottam. Ez egy 2006-os modell, pontosabban modellévként 2005-ös, de én 2006-ban vásároltam új autóként, azóta van nálam, 145 000 kilométer van benne, nem módosítottunk semmit rajta. Versenypályát látott néhányszor, leginkább hosszú utakra használtuk, külföldi kirándulásokra, nyaralásokra, illetve az első 1-1,5 évben ez volt az egyetlen autóm, tehát akkor azért sokat futott. Nagyon vigyázol rá? Nem gondolom, hogy kifejezetten nagyon vigyáznék rá, de mindent megadok neki, amit szerintem meg kell adni. Karbantartott autó volt, annyit módosítottam a karbantartásán, hogy 15 000 kilométert ír elő a gyártó, ezt levittük 10 000 kilométerre, és azokat a kenőanyagokat, azokat az alkatrészeket kapta meg, amit a gyártó előírt, tehát kifejezetten a Honda olajat használtuk, a Honda olajszűrőt és minden egyebet, és egyébként normálisan használtam. Ott hamar kiderült, hogy ez az autó ott nekem sok. Milyen ezt a mindennapokban használni? Valóban elpörget egy 8-9 ezerig, vagy azért hoz egy olyan érzést, hogy hát megvan a tartalék, tudom, hogy ha kell, akkor van? Igazából alul ezek rettenetesen nyomatszegények. Meg kell tanulni vezetni egyrészt, másrészt ez még egy 2005-ös modellé, amit mondtam, nincs benne semmilyen elektronika, tehát hogyha az ember bolond, akkor baj lesz belőle egy idő után. El lehet élni vele a hétköznapokban is, de nagyon zajos. Korábban volt integrálm is, aztán még zajosabb volt, de ez is nagyon zajos. Nem sokára elindulunk a görgőkön, meddig pörgessük a motort? Hát ameddig el nem tilt, az ilyen 9000 környéken. Rendben, akkor nézzük meg, mit produkál az S2000-es a padon. Érdekes görbe jött. Nagyon jól megmutatja azt, hogy miről is szól a Honda VTEC technológiája.
pontosan arról szól, hogy 2 görbének az összegét megkapjuk. Van egy olyan görbénk, ami talán egy hétköznapi autó, vagy talán egy picit alatta, ahol a nyomatékgörbe csúcsa ilyen 3700-800 körül van, és az elkezdene leesni. De közben jön egy váltás a szelepvezérlésben, egy másik bütyök profil lép életbe, és ott pedig egy igazi tuning motorra jellemző olyan karakterisztikát kapunk, hogyha az működne alacsony fordulaton, akkor vészesen nulla teljesítményünk lenne, így azért maradt egy kis nyomatékunk alul is, és a magas fordulatszámokon is nyilván komoly teljesítményünk van. Több mint 9000-ig tudtuk pörgetni a motort. A teljesítmény ugyan 216 lóerő lett, de én azt gondolom, hogy ezért nem kell bánkodnia senkinek. A nyomaték görbében adódó hullámvölgy, az látszik azért a teljesítmény görbén is, de azért ott már nem annyira szembetűnő. Ha azt nézzük meg, hogy mondjuk 150 lóerő van 6200-tól, gyakorlatilag a leszabályzási fordulatig, akkor láthatjuk, hogy azért egy nagyon széles fordulatszám tartományban komoly teljesítménnyel gazdálkodunk. És hát kérdezem a tulajdonost, hogy ez a gyönyörű állapotú autó teljesítménygörbéjéhez mit szólsz? Igazából nem vagyok csalódott, azt gondoltam, hogy egy picit azért több lesz, tehát hogy mert ezek a motorok jellemzően nem tudják ilyen körülmények között, vagy talán sose tudják a gyári specifikációt, ezek a magas fordulatú szívómotorok. Igazából semmit nem volna az élvezeti értékéből, hogy ez most 216, vagy 232, vagy 208, pont teljesen mindegy, attól én még ezt ugyanúgy szeretem, és ugyanolyan élvezettel lehet használni. Köszönöm szépen, hogy elhoztad nekünk ezt a gyönyörű autót, és sok kilométert kívánok. Nagyon szívesen. Köszönöm szépen. A Total Car erőmérő következő autója egy olyan gép lesz, ami akár 10 000-ig is pörög. Ez egy magas szám. Ha kíváncsi vagy, hogy milyen autó ez, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítés gombot. Nem csak ezt, de sok más érdekes autót is találsz ott, akár föl is iratkozhatsz a te autóddal.